Elmereng a csupasz szív, vajon a szép nő idom, vagy csupasz ív? Ha én szép nő lennék, minden mozdulatom táncművészet lenne. Kicsit pavionosan szűzi, csöpet eszkortosan ledér, az összes ember márkázott vajlanél meg a kemence meleg ropogós kenyér. Viktória titka lennék, kinél a kalória ritka vendég. Egy pillenő, eldönthetetlen billenő, agyon lájkolnának folyton, nem agyon, testem. Enyém lenne Beyoncé combja, Heidi klumpája, Palácsik Tíme a férje. Ha én szép nő lennék, a gyantáról, nem a fenyőfajuknál szembe. Reflexből tudnám, mennyire fájon tud ragaszkodni a tűzőhöz, mint amikor egy szűzlányt a szerelmes Hulk gél nélkül megöklöz. Ha én szép nő lennék, folyton rángatnám a csalit. Magázódva mágnesezném az Iron Man-t, a sok vastag pasit. Aztán kegyetlen dobásokat mutatnék a tatamin. Galuska és szívszaggató Karádi Katalin lennék. Minden férfi számára diplomáciai vendég. Oly könnyedén szedném ki a legféltettebb infókat, hogy öröm lenne tanítani. Hát én lehetnék a macskanőbe oltott Mrs. Smith. Puszi rájott van a Mata Hari. Sőt, egy önként landoló bombázó lennék, de úgy tennék, mint akit éppen lelőtt a fehér ló fantázia nevű vadászgép. Nem érdekelne a világ összes szabálya. Én, mint a burzsoázia diszkrét babája, libbennék, talajt nem fogna lábam. Sóvára nézne minden polgár, sőt, maga az állam. S ha vétkeznék, a ridegbíró is csak annyit tudna mondani, Vádli, álljon föl. Közösség elleni izgatásért kirót büntetését letölteti nálam. Ha szép nő lennék, testem lenne a templom. Minden hívőt befogadna. Olyan lennék, mint oroszlán királynak Elton. Büszke és vad, romantikus, nem John, egy parti állat Szent Johanna. Poharamból sose fogyhatna a Sangria, a Mojito, a Baileys. Can you feel the love tonight? All the single ladies! Ha szép nő lennék, felettem csak úgy nem repkednének az évek. A repülési tilalmat vezették be végleg. Mint az őrült, ki letépte ráncát, eldobnám botom és élvezném a botox feszülő románcát. Lófaszt! Ha szép nő lennék, belülről lennék szép kifelé haladó. Leszarnám a szépséget, mint szerepet, csak úgy simán nő lennék, és élvezném, hogy a teremtésnek meleg ágya lehetek, aki öröméből új életet képes adni, ha te, akarom mondani, ha én, férfi, nem mondod neki a bullshit, nem diktálsz belé gyereket, csak úgy simán és őszintén tisztelve szereted.